Sziasztok! Megnézzük, hogy mi a helyzet a szeretett személlyel. Mielőtt belekezdek, köszönöm szépen, hogy ilyen sokan jelentkeztetek, és még hétvégéig van lehetőség arra a születésnapi akcióba, és a leírásban megtaláljátok, hogy hol, hogyan. És elmondanék itt egy dolgot, amivel most így nagyon is szembesültem. Tehát amikor én kirakást csinálok, akkor én kapcsolódok valakinek az energiájához. Amikor itt a kollektívet csinálom, akkor nem tudom, hogy kinek az energiájához kapcsolódom, teljesen véletlenszerű az. De amikor egyénit csinálok, akkor itt a tietekhez kapcsolódom, és ahhoz nem kell sem a személyes jelenlét, ahhoz elég egy e-mail, hogy létrejöjjön közöttünk a kapcsolat, de minél nyitottabbak vagytok az olvasásra, vagy magára ezt a kirakásra, vagy az egész folyamatra, annál jobban érzékelem az energiátokat. De van, amikor anélkül is érzékelem, és az nem mindig a kellemes energia, és az eléggé megnehezíti a dolgot. Úgyhogy ebből ti persze nem érzesztek semmit. Csak azt, hogy legfeljebb én pont olyanról beszélek, amit éppen nem kérdeztetek meg, vagy nem oda tartozónak véltetek, és én mégis valahogy érzékelem. Pontosabban kapom rá a válaszokat, inkább így mondom. Tehát érzékelem, és kapom is a válaszokat, és itt is így működik a kirakásban. Szóval, amikor egyénit csinálok, akkor leginkább erről van szó, és ezt tapasztaltam, hogy ez mindig ez működik. De akkor most hozzá is kezdünk, hogy lássuk, hogy ezzel a szeretett személlyel, akit itt most férfivel jelöltem, de tulajdonképpen ő lehet nő is, attól függően, hogy ti ezt, a ti helyzetetekben ez hogyan van. Úgyhogy megnézzük azt, hogy mi van ő vele most, mit lehet tudni az ő jelenlegi helyzetéről. És itt leginkább az ő érzéseit, gondolatait, azt, amit ő benne van, én azt olvasom le, én azt tudom közvetíteni. Ebből talán jobban megértitek egymást és magatokat is, és ez a célja ezeknek a videóknak, hogy így megértsük azt, hogy mi hogyan működik. Na de akkor lássuk, hogy ő vele mi a helyzet jelenleg. Mit tudhatunk meg az ő jelenlegi állapotáról? Úgy tűnik, hogy nagyon fontos helyen van neki egy olyan kapcsolat, ami a szeretett nőjével van összefüggésben. És ez a kapcsolat, ez egy ígéretem, vagy nem is tudom, tehát egy ilyen megbeszélt elköteleződésen alapul. Lehet, hogy ez csak ilyen szóban hangzott el, vagy lehet, hogy ez csak ő gondolja, hogy nagyon jó lenne, hogyha ezzel a szeretett személlyel ő végre egy ilyen tartós kapcsolatba kerülne, ahol működik a szenvedély is, és egyébként pedig úgy mindenből hiányt érez. De akkor megkérdezzük, hogy mit tudhatunk itt a házasságról. Mi az, amit ezzel kapcsolatosan tudhatunk az ő jelenlegi helyzetében. Ez a házasság, ez mit mutat, mit jelent, mit tudhatunk meg erről. Nagyon úgy tűnik, hogy ebben a szeretett személlyel létrehozandó kapcsolatban, elkötelezett kapcsolatban nagyon-nagyon bízik, nagyon reméli, nagyon vágyik rá, mint ahogy arra is vágyik, hogy itt találkozás legyen, függetlenül attól, hogy mennyi félelem is van benne, de olyan, mintha ez úgy kezdene felülíródni benne ez a félelem. Itt nekem most
a veszteség lapja, a félelem, a féltékenység lapján, ez pontosan ezt mutatja, hogy kezdi hatását veszteni azt, hogy ő mennyire fél ettől a találkozástól, vagy hogy hozza létre. Tehát, hogy így már nem számít, inkább így mondom, hogy nem számít, hogy ő fél, sokkal fontosabb a remény. És akkor megnézzük a szerencsétlenséget, hogy arról mit tudhatunk meg. Hát, nagyon nagy itt a vágy, nagyon erős benne, úgy látom ez az elhatározás, ez a kívánság, és a kevés pénzre is kérnék szépen. És azt mondtam, hogy ő egyébként meg mindenben ugye a hiányt, a szegénységet éli meg, de ő szeretne ennek véget vetni, szeretné, hogyha ez így megszűnne, és hogy ez az új kezdet, amiben ő reménykedik, mert itt is abban reménykedik, hogy ez a kapcsolat ez létrejön ezzel a szeretett nővel, hogy ez az új szakasz az életének, az megvalósul. És én most megint ezt érzem az ő hozzáállásából, hogy ő ezt most nagyon-nagyon szeretné. Jó, hát megnézzük, hogy te vagy esetleg az a személy, aki ő, az a szeretett nő, ő vajon te vagy-e, aki persze megint jelölhet akárkit, lehet férfit, nőt, bárkit, úgy, ahogyan ti ezt így gondoljátok. Szóval megnézzük azt, hogy mit gondol rólatok ez a szeretett személy, milyen gondolatai vannak veletek kapcsolatban. Milyen gondolatai vannak veletek kapcsolatban ennek a szeretett személynek? Mit gondol ő rólatok? Az égiek ajándéka vagytok a számára, akit azért küldtek neki, mert ő ezt kérte. Imáiban ez szerepelt az ő reményeiben, és mindazt megtestesítitek, amire ő valaha is vágyott. Valahogy most ez így jött. Amikor már raktam ki, már akkor is ezt hallottam a fejemben, tehát hogy tényleg az isteni ajándékot érzékeli bennetek, hogy olyan válasz vagytok ti az ő kívánságára, az ő vágyára, ami korábban volt benne. És akkor most kérnék szépen az ajándékra valami plusz információt, hogy hogyan van ez, vagy mit lehet erről tudni. Hát elképzelhető, hogy időnként ez összeütközésbe kerül azzal, hogy ő neki milyen megszokásai, milyen kötöttségei vannak, ez a vágy, amit ti képviseltek, ez az ajándék, tehát az utánatok való vágyakozás, az összeütközik azzal, amit ő valójában megél, és összeütközik azzal is, hogy ő mondjuk korábban ő hogyan kommunikált, ez azt jelenti, hogy nem mindig volt őszinte. És itt lehetséges az, hogy ti valami olyan mintát mutattok az ő számára, hogy lehet úgy is élni az életet, hogy őszintén beszélünk a másikkal, megmondjuk őszintén, amit gondolunk, és ezt ő neki, ez nagyon furcsa. És ezért bizonyos esetekben nem is hiszi el, hogy ez igaz. Például, hogyha ti az őszintét mondjátok, akkor nem is biztos, hogy elhiszi, hogy ez valódi. És az üzenetre kérnék szépen még, hogy arról mit tudhatunk meg. Mint mondtam, tehát, hogy ő
Lehet, hogy ezért korábban imádkozott ezért az ajándékért, hogy hadd élje meg, hadd tapasztalja meg, milyen érzés az a valódi szeretet, az a tiszta önként, vagy feltétel nélküli szeretet, amit csak úgy önként adnak neki, és ami nem csak, ami nem csak arról szól, hogy jól el vagyunk egymás mellett, arról is, de itt valami sokkal-sokkal mélyebb dolgokról is szól, és lehet, hogy valószínűsítem, inkább így mondom, hogy az ő imái, az ő kívánsága, reményei erről szóltak, és erre volt egy válasz a ti érkezésetek az ő életébe. És a szerencsétlenségre is kérnék szépen. Erre a semmi nem elég, vagy igen, tehát úgy értem, a semmi nem elég, hogy nélküled egyébként tök mindegy, hogy mit kap, akkor sem éli meg azt, hogy ő kapott valamit, vagy ő valami jutalommal részesült, mert hogy ti vagytok, ti jelentitek számára ezt a csodálatos lényt, azt a szemét, aki az ő lelki békéjét helyre tudja állítani, és olyan, mintha itt azt mutatnák a lapok, hogy erre lehetőség érkezik, és vagy pedig azt jelenti itt, hogy amikor ő ebben az állapotban volt, akkor titeket ilyen elé sodort a szél, mondjuk, vagy az égiek ajándékaként megérkeztetek, és ő valahányszor rátok gondol, ezzel a gondolattal gondol a találkozásotokra, gondol a lényetekre, hogy ez neki milyen hatalmas ajándék a létezésetek maga. Jó, akkor megnézzük azt, hogy ő mit érez irántatok. Milyen érzései vannak irántatok, milyen érzésekkel van ez a szeretett személy a néző irányában. Mit lehet tudni az ő érzéseiről? Mit lehet tudni ennek a szeretett személynek az érzéseiről a néző irányában? Mi az, amit lehet tudni az ő érzéseiről? Amikor megjelentetek az életében, akkor tulajdonképpen valamiféle fénysugár érkezett az ő magányosságába, a befelé fordulásába, a kilátástalanságába, és egy olyan örömteli valamit, tehát ajándékot hoztatok magatokkal, vagy ti voltatok maga az ajándék, ami őt képes volt ebből a befelé fordulásból kirángatni, és meg sem gondolta azt, hogy az ő imái, vagy az ő kívánsága az teljesül, és azt mutatják, hogy ez őt nagy átalakuláson viszi keresztül. Tehát az érzései veletek kapcsolatban ez nagy átalakulás. És vagy kiesett még, nem kért lapként még ide az állandóság, tehát hogy ez azt mutatja, hogy valójában ez ilyen a sors által előre eltervezett, illetve megírt forgatókönyv alapján történt, és történik mind a mai napig, mert hogy ez az átalakulás az ő szempontjából, és ilyenkor a ti szempontatokból is nagyon-nagyon fontos. Tehát a megjelenésetek indította el, vagy indítja el őt ezen az úton, aminek a lényege, és ez az egész találkozásotoknak a lényege, hogy ez az átalakulás benne és bennetek megtörténjen, mert
mert ezt így írta meg a sors, és akkor megkérdezzük itt az özvegy férfit, mit lehet tudni erről a befelé fordulásról, az ő befelé fordulásáról. Hát úgy tűnik, hogy az ő környezetében nagyon rosszul érezte, vagy érzi még mindig magát, bár úgy látszik, hogy az ő fogadalma, esküje, karmája őt odaköti abba a környezetbe, és most azt érzékelem ebből, hogy ő neki ezt a karmát, ezt a fogadalmát, ezt meg kellene szüntetni, vagy le kellene zárni, hát mindenkinek másképp, tehát van akinek úgy, hogy felismerni, hogy mi az, amit ő ott nem adott meg, például a családjának, a környezetének, mert sok esetben arról is szó van, hogy állandóan csak élősködik a családján, és nem veszi észre, hogy hogyan. Nagyon sokszor van ilyen, vagy látok ilyet, tapasztalok ilyet, hogy úgy éli meg az érintett személy, itt most például őróla beszélek, de ez nem kifejezetten erre az érintett személyre igaz, hanem úgy éli meg ő azt, hogy ő igyekszik megadni nekik mindent, de nem azt adja, amire azoknak szüksége van. És itt nagyon fontos akkor ebből a nézőpontból az, hogy ismerjük a szeretett nyelveket, ismerjük a sajátunkat, ismerjük a környezetünkben élőt, és akarjunk úgy élni, hogy a másiknak a szeretett nyelvén adjuk meg azokat a dolgokat, amire ő vágyik. Például, ha a másik személynek az okoz örömet, hogy én elmosogatok, vagy azt látja, hogy én igyekszem, hogy ő neki ne legyen több munkája, és ilyen apró dolgokat megteszek a háztartásban, akkor ez a szeretett nyelv, ezt részesítem előnyben. És nem csokit hozok neki, vagy aranyórát veszek, amikor ő nem szereti, tehát nem az ő szeretett nyelve, hogy én aranyórát veszek. És van akinek másiknak meg az a szeretett nyelve, hogy állandóan elhalmozza ajándékokkal, és egyáltalán nem érdekli az, hogy te most kedvesen szólsz hozzá, vagy időt töltsél vele, mert őt nem érdekli az. Tehát, hogy ezek így különbözően nyilvánulnak meg. Ilyen kurzus is van, ahol ezt így át tudjuk venni, hogy ez nagyon fontos, hogy például együttélés során, hogy tudjuk, hogy a másiknak mire van szüksége, felismerjük, megértsük, és utána úgy próbáljunk viselkedni, olyat akarjunk adni, ami őt valóban boldoggá teszi, és ne olyat, ami engem tesz boldoggá. És én nekem itt ezt mutatják a lapok, hogy amikor ti megérkeztetek az életetekbe, ő valami ilyesmi problémával küzdött, szerintem azóta is, de ebben kellene neki változtatnia, hogy ezt megértse, hogy ő hiába gondolta például azt, hogy ő igyekszik a környezetének a hasznára, a kedvére tenni, de ha nem úgy teszi, ahogy az nekik jó, nem azt fogja tapasztalni, hogy ennek örülnek, hanem pontosan az ellenkezőjét, és ezért lehetséges, hogy amikor te megérkeztél, akkor a te szeretett nyelved a számára ismerős volt, és azon neki nem kellett dolgozni. És te is úgy érted meg, hogy jaj, de jó, hogy ez az ember ilyen mindent kitalál, amit én gondolok, pedig csak egyforma a szeretett nyelvetek, és akkor így könnyű volt egymással kapcsolódni. Na most ilyen is jelenthetnek ezek a lapok, és ilyen típusú átalakulást, ami persze csak a kezdő lépése, mert amikor így jelölik, hogy ilyen nagy mértékű átalakulás történik, akkor ez csak a kezdeti önismereti megismerés lépései, és ezt
Ez csak az első. De megkérdezzük még, hogy mit tudhatunk meg itt az örvendezésről. Mi az örvendezés? Hát bizony, mert itt nem csak arról van szó, hogy jól együtt lehet lenni a másikkal, hanem arról is van szó, hogy a jöttöddel az ő lelki magányát is feloldottad. Már nem érzi egyedül magát. Lehetséges olyan, hogy például nektek a kommunikáció az hasonló, mind a mennyiség, mind a minőségben, és ő úgy éli meg, vagy lehet, hogy nem, de mégis mondjuk például a születési horoszkóp szerinti nagyon harmonizáltok ebből a tekintetből, és ezért ő úgy éli meg azt, hogy veled a lelki harmónia is megvan. És ő ezt érzi veled kapcsolatban, hogy te egy felszabadító élmény vagy az ő számára, vagy voltál, aki a reményeinek a megtestesítője. És akkor megnézzük azt, hogy hogyan alakul a kapcsolatotok. Fog-e esetleg ő közeledni a következő néhány napban? Fog-e valamit tenni, jönni, telefonálni, beszélni veled, keresni téged? Szóval az a kérdésünk, hogy akkor ez a szeretett személy a következő néhány napban a néző felé milyen lépéseket fog tenni, milyen szándékkal lesz. Azt gondolom néhány esetben, függetlenül attól, hogy van egy olyan tényező, itt egy harmadik tényező, ami lehet pár, szülő, környezeti tényező, függetlenül attól, hogy az mondjuk ott van, és az nem támogató jelleggel van itt az ő életében, nem támogatja azt, hogy ti találkozzatok, mégis lehetséges, hogy néhány esetben azért lesz találkozás, bár nem egy könnyen. Tehát itt úgy látom, hogy lesz olyan probléma, nem is kevés, amit neki meg kell oldania. És akkor a kevés pénzre kérnék szépen, hogy mi az, ami itt... Hát, első körben azt gondolom, hogy beszélgetés lesz, sok esetben, a legtöbb esetben kommunikáció jön szóba, és itt ez beszélgetések során azért elég szenvedélyes megnyilvánulásokra is lehet számítani, és akkor megkérdezzük még a veszteséget, hogy arról mit tudhatunk. Hát itt a beszélgetések során arról is szóba kerülhet, hogy az, hogy nem vagytok együtt, az eléggé rosszul érinti mindkettőtöket, illetve az, hogy egymás iránti kitartásotok, és mindketten úgy érzitek azt, hogy egymás iránt, vagy egymással nagyon jól érzitek magatokat. És most az ellenségre kérnék szépen még. Hát itt azt erősítik meg, hogy kevés esetben lesz találkozás, néhány vagy kicsivel több esetben lesz beszélgetés, de egyébként pedig nagyon is akadályoztatva van a vágyaknak a megélése, de a remény az ott van benne, ott van benned mindegyik őtökben, úgyhogy még az is lehetséges, hogy ebből azért lesz valami, így a hét vége fele, de hát most még csak hét közepén tartunk, úgyhogy
Nagyon remélem, hogy ezért összejön. Köszönöm szépen, hogyha itt voltatok, és megnézitek, és hogyha ez jól, vagyis valamilyen segítséget jelent a számotokra. Ha ezt megírjátok kommentben, azért is hálás vagyok, ha lájkoljátok, vagy feliratkoztok, azt is köszönöm szépen, és mint mondtam, egyéniben meg tudjuk nézni, hogy sokkal jobban egyénre tudok hangolódni, és ott a te energiáidat érzékelem. Itt egy valakiét, akit nem tudom, hogy kicsoda, itt csak ha látok, néha tömeget látok magam előtt, néha csak egy-egy embert, aki akárki lehet. De minden esetre köszönöm szépen, hogy itt vagytok és megnézitek, és mindannyiótoknak minden jót kívánok. Sziasztok!